Srácok, tudjátok, már bemutattam a klubomat, és most már olyan gyűlünk össze, már mindjárt fullon leszünk, és én arra gondoltam, szerintem én föl akarok menni majd a minél tovább a lokálba legalább, szóval igazából akik kiskupásan vannak, például a Levi, a haverom, meg a Dorka, aki az egyik barátom, szerintem, hogyha fullon leszünk, majd az ilyen kisebb kupásokat kikikkelem, de nekik meg tudom írni Messengerbe, de hogyha valaki eljutok odáig, hogy őt is kikikkeljem, akkor semmi baj, nem kell aggódnotok, mert csináltam még egy klubot, hogy nehogy így úgy érezzétek magatokat, hogy kiküldelek titeket, de igazából csak azért, mert minél tovább fel akarok menni a lokálba, úgy, mint Kis is akarta, és szóval akkor meg is mutatom, hogy azok, akiket kikikkeltem, ezután azoknak hova kéne mennie, és abban is én vagyok benne, én vagyok a prezident ugyanúgy, csak az egyik kis akuntommal. Akkor mutatom is. Na szóval igazából itt ez a klub, ebben nem kell igazából nulla kupa, bármikor bejöhettek, szóval, hogy kikikkelek valakit, mert nincs olyan nagy kupán, akkor azok jöhetnek ide, szóval nem kell aggódni, mert ez egy másik klub, szóval itt is együtt lehettek velem, és majd gyakrabban fogok belépni ebbe, és akkor tudtak ugyanúgy velem játszani. Szóval akkor, hogyha kikikkeltelek, akkor se lesz baj. Ide bejoinolhattok, aztán kész. Szóval akkor igazából ennyi lenne ez most a bejelentésem. Szóval akkor jöhettek majd ide is, hogyha fullon lesz a klub, vagyis az ilyen kisebb kupások, de akik nagy kupás vannak, azok kérlek nem menjetek el, maradjatok ott. De, és akiket kikikkeltem, azok ide jönnek, már többször is elmondtam, szóval kicsit kínos.